József Attila, Lala. Már egy hete csak a mamára gondolok mindig, megmegállva. Nyikorgó kosárral ölében ment a padlásra. Ment serényen. Én még őszinte ember voltam. Ordítottam, toporzékoltam. Hagyja a dagatúrást másra. Engem vigyen föl a padlásra. Csak ment, és tehegetett nélem. Nem szidott, nem is nézett érám. S a ruhák fényesen susogva, keringtek, szálltak a magasba. Nem nyafognék, de most már késő. Most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen, kékítót orr az ég vizében.